azt mondod, hogy fogod az ólót, és a lufi meg a fogó közötti elvágod a levegőt. Elveszed az ólót, én azonnal próbálom továbbhúzni, hogy jönnek. Jó, ez a nagy kérdés, jönnek. Na, várjál. Húzom, vágd el. Nem. Vágd el még egyszer? Jó, ott, figyelj. Húzom, megállok. Lehet, hogy kicsit korán csináltad, igen, még jön. Ez egy szét az ólód. Szerintem nem. Igen? És na most sikerült, és nem jött vele. Figyelj, húzom, megállok, vágd el. Jó, sikerült. Nagy tapsot a hőnek, elektől adott a levegőt. Tudom, maradékot, mert elmegy a műsorvédő. Na. Sok kérdést nem mondom, elég világos volt, nem? Vagy fölmerültek kérdések? Senkiben? Jaj, Akkor nagy a baj. Gyerekek, elárulok valamit. Ha jön egy bácsi, mondjuk én, mindegy, bácsi, hadonászik egy üvegére, rákesz egy ilyen lufit, azt látod, hogy belefújja mondjuk félig a lufit az üvegbe, akkor valami nagyon nem stimmel. Akkor nagyon-nagyon érdemes gyanakodni, gyerekek. Nem az a jó kérdés, hogy hogyan húzzuk be a levegőt, az a jó kérdés, hogy hogyan fújjuk bele az üvegbe. Mert igazából nem kell hozzá ugrálni. Be tudom fújni fél lábon, fél szemmel. Na? Ki tudom engedni anélkül, hogy fogót használni. Nem nyomom meg, hát lehet látni. Ha megnyomnám, mi történne? Na mi történne, hogy megnyomnám? Ez történne? Na, szóval nem kell nyomkodni hozzá semmit. Viszont érdemes egy lyukat fújni az üvegre. Mert hogy ha van lyuk, akkor két lehetőséged rögtön adódik. Vagy befogod azt a lyukat az ujjaddal, és akkor olyan, mintha nem lenne lyuk, és akkor tényleg nem tud befújni a lufit. Vagy elveszed az ujjadat a lyukon, és akkor van hol távoznia a benne lévő levegőnek, csejővel tud menni a lufiba. Hogy közben mit csinálsz, fejjel ugrálsz, teljesen mindegy. Ha visszaakod az ujjadat a lyukra, akkor mi a helyzet? Akkor nem tud beáramolni a lyukon a levegőt, nincs semmi kinyomja a lufiba lévőt, van egy kis nyomáskülönbség, kívül a nagyobb nyomás. A lényeg az, hogy addig, amíg ott az ujjad a lyukon, addig az egy stabil helyzet, és innentől kezdve az, hogy húzzuk a levegőt, mindenki mondja, én vagy akárki más így csinál, csak közben érdemes elvenni az ujjad a lyukon, mert belesült kísérletek különben, hogyha nem veszed el. Tehát ez a lufifújás legszíntosabb fortéja, az üvegbe fújt lufi. Most már ezt is tudják, hogy föl vagytok értezve. Mentek az utcán megállítanak, hogy kell palaszba lufit fújni, akkor azt nem lyukat kell fújni. Érted? Tehát, hogy bármit előfordulhat, hasznos dolga a fizika. Azért, hogy mondjam, tehát a lufik izgalmas dolgok, meg vannak egyéb kellékeink, amik izgalmasan veszik a lufit, de valljuk egy kicsit csalódást okozik, ha csak lufikkal zsonglőrködünk itt. Még lesznek lufik is, de azért hoztam én egyéb dolgokat is. Méghozzá anyagszalatok. Nem egy textíliákat, nem? Hanem különleges anyagot hoztam. Az első ilyen különleges anyag ebbe a nagy zöld dobozba várja, hogy bemutatom, megkérdezem engedni, hogy úgy gazdálkodja a kuka, majdnem elment fél óra húzással. Na mindegy. Gyerekek, tényleg. Egy gyönyörűszőnek, nem? Nagyanyám szegény, nagyanyám szegény. Nem ezt hoztam. Hanem egy zacskó! Várjál meg, az zacskó, hogy van valami! Azt számít, ami az zacskóban van. Na, mi van az zacskóban? Ó, nem vagyok én cukorkás, gyerek! Jég! Nagyon jó! Jég! De nem akármilyen jég. Szárazjég. Hú, miket tudsz? Na, mi az a szárazjég? Mondjad! Micsoda? Mert tényleg az van benne, nem hó, de szárazjég az biztos. Akkor kiderítjük, hogy mi az a szárazjég. Gyerekek, nagyon találó elnevezés ez, és én körbeadok pár személyeget, akinek átmegy a kezén, az rögtön fogja tudni, hogy miért száraz a szárazjég. Egyetlen jutok itt, mindig lötyögtetni kell, jó? Tehát egyszerűen sokáig ne jöjjön a kezed, nem így végig fog menni, tehát mindenkihez eljut, majd ott tovább lötyögtetjük, jó? A
felnőttek is lötyögtessék. És itt hátul is elnyugtok egyet, az meg jöjjön így előtt vele, jó? És akkor viszonylag gyorsan elnyugtok a kezébe. Lötyögtetés. Na, szóval... Szádba vélet! Nem szabad a szádba! Venni még véletlenül se! Meg a másik nyakába se dob bele. Na, lehet! Adok egy másik. Na, szóval... Ja, egyben van? Hát ezt tudom tölteni. Van tovább! Ne csipj az ujjadat, meg tovább! Szóval... Akinek átment a kezén, például itt a hölgyek, nedves lett a kezed tőle? Nem! De ne dobd el, nem dobd el. Tovább. Ide hátra kell adni. Menjen szépen végig, jó? Szóval... Azért szállod a szárazék, mert nem lesz olyan nedves a kezünk. Vegyétek fel. De innentől kezdve azt is lehet sejteni, hogy ezek szerint ennek semmi köze a vízhez. Na, adok még egyet, nagyon lassan halad ez a szárazék markolászós projekt. Szóval, ami a kezetekben van, az nem víz, az nem megfagyott víz, hiszen hogyha az lenne, akkor nedves lenne a kezed, köszönöm szépen, akkor nedves lenne a kezed, hiszen azonnal elolvadna a víz, így már biztos mindenki akar. Na de, ezek a jégdalagok szép lassan eltűnnének, itt kézről kézre járva egyre kisebbek lesznek, vagy ha nagyon sokáig várnánk, mondjuk egy olyan 5-6 óra múlva az asból nem lehet semmi, de most ezt nem várjuk meg. Szóval valami mégiscsak történik ezzel a jéggel. Na de akkor micsoda? Ha nem olvad el, akkor micsoda? Hát ez az, nagyon jól mondod, tehát gázzá válik, gyerekek. Nincs folyadék, nincs folyékony állapot, de gáz keletkezik, hol a kanalon. Ezt nagyon sokféleképpen lehet igazolni. Gázdetektort fogok készíteni. Hozott valaki magára a gázdetektort? Szerinted hogy néz ki egy gázdetektor? Kb. Mekkora? Nagyobb, mint az a gáz. Na? Igen? Hú, ez az! Tehát a gázdetektor nagyon csúnyán hangzik, de valójában csak ez egy pálinkás üveg, bár lehet vele pálinkás üveg. Ezt lombiknak hívják, ez egy lombik. És valóban egy lufinek segítségükre a lufi még azt is tudja, hogy gázdetektorként működjön, azaz kimutatja a gáz jelenlétét. Íme. Tudja valaki, hogy igazából mi a szárazék? Melyik anyagot hívjuk így, amikor szilárd? Nem sav? Nem hidrogén? Na jó, amikor kinyitsz egy szénsavas üdítőitalt, kóla, ásványvíz, jön ki a... Na jó, de az milyen gáz? CO2, azaz széndioxid gáz, gyerekek. A szárazék az nem más, mint az a bizonyos széndioxid gáz, ami az üdítőitalokban sok buborékot okoz, megfagyott állapotban. De a széndioxid gáz például akkor is megjelenik, amikor kilégzéskor is távozik széndioxid a szervezetünkből, tehát nem kell messzire menni, hogy széndioxidot találjuk, viszont -78 fokra kell lehűteni, hogyha azt akarjuk, hogy így nézzen ki. Tehát amit a kezdeteken átment, az -78 fokos szárazék, és valóban attól száraz, azért izgalmas az anyag, mert nem olvad el, nem lesz folyékony anyag belőle, hanem nem levegő, széndioxid gáz keletkezik. Tehát a szilárd széndioxid gázzá alakul, de tovább is széndioxid lesz, csak a gáz halmazállapotú, tehát a lufik nem levegő fújta föl, hanem a jégből keletkezik gáz. Ó, köszönöm szépen! Na most! Ezt sokféleképpen lehet mutogatni, ugye, hogy gáz keletkezik. Hát a lufi az egyik lehetőség. A másik lehetőség, ez talán azért is izgalmasabb, mert magát a gázt is látjuk. Ugyanis itt ugye nem látjuk a gázt, hogy következtetünk a gáz jelenlétére. Belerakom ebben a nagy főzőpohárba a jeget, és öntök rá közönséges csapvizet. Hát ez ilyen csapvíz, budapesti csapvíz. Már is lehet látni a gáz. Ki az, aki látja a gáz? Gyertek! Hol látod? Mutasd meg, hol a gáz! Igen, hol látod? Jaj, de kár, mert nem az a gáz, gyerekek. Nagyon látványos a gomolygás, nagyon vonzza a szemünket, de nyilván nem az a gáz, hanem a sok, micsoda, buborék. Ugye, tehát jégből indul el
buborék, ez széndioxid gáz buborék, ott a gáz. Ez a fehér gomolygás vonzza a szemünket, de akkor mi is lesz, hanem a gáz. A levegőből keletkezik, gyerekek, most hideg van, ősz van, tél van, hideg hajnalokon, amikor például autóztam most idefele, alig láttam tőle, mi keletkezik kint a természetesen? Köd! Na hát ez is köd. Egy mesterséges ködfelhő, nagyon hideg a jég, mínusz 78 fokos, nagyon hideg a gáz, ami elindul fölfelé, és ezért a víz felszín fölötti a levegő van, de nagyon lehűti. És ha a levegő nagyon lehűl, akkor kicsapódik a víztartalma, a páratartalma, hogyha fönn a magasban történik ez, akkor felhő, ha lenne a föld közelében, akkor köd a neve, vagy ködfelhő, de a lényeg az, hogy az ott víz, gomolygó, apró kis vízcseppek tömkelegek. Na de, a folyadék mi lesz? Ki mondta? A víz. Ki mondta? Valaki sziszegni kell, most ki akarod mondani a folyadék nevét? Szóda! Nagyon jó, de ügyes vagy. Szóval, a széndioxid meg a csapvíz összekeverése a szódavíz, ugye? Tehát a szódát is készítik, hogy széndioxidot tesznek fel. Jól van? Tetszett ez a kísérlet? Szuper. Megcsinálom csak kicsit. Jó? Minden ugyanaz lesz, csak... Ja, itt van. Csak... Ebben a pici tégelybe fogom megismételni. Tehát... Kevesebb víz megy bele. Kevesebb jég megy bele. De már is látjuk a ködöt, már elő is tűnt onnan, tessék ottan. De ennek van! Kupakja is! Fogd meg! Ezt így markod meg, hallod. Gyere, állj föl, gyere ide. Nagyon jó. Tartsuk így. Kupakot rányomjuk. Fogod! Dobjátok vissza a kupakot, légy a tudományos kupak, az nem szabad így. Nem tudom megismételni, nem dobjátok vissza. Megvan? Ha nem áll. Jöhet, dobjad! Halló! Ez az. Na, ki fogja meg? Kapd el majd, ha megy! No!
dolgozok, gyerekek. Ebben a bödönben is nitrogén van, de nem ám úgy, hogy csak a levegőt beleengedtük, aztán van benne nitrogén is. De folyadék formájában van a nitrogén. Cseppfolyós nitrogént hoztam nektek, és ez azért izgalmas, mert ilyen formájában a nitrogén mínusz 196 fokos. Majdnem mínusz 200 fokos. Szóval... Hol van a... Látok itt egy ilyen... Nem látom. Mert ki kell öntenem, hol van ki önteni? Ilyen szürke hungarocellizé. Hol? Hol? Igen, de ez nem szürke. Jaj, most értem, nem borzolok, nem talán. Nem az agrapákán? Ja, de tényleg, oda akartam, emlékszem. Az agrapákán tettem, köszönöm szépen, ezt kerestem, szürke és hungarocell. Ugyanis a nitrogén annyira hideg, hogy akármilyen anyagokat, akármilyen dobozokban nem érdemes beleönteni, a hungarocell az jó szigetel. Először ebben öntöm át. Üljetek le. De utána, hogy ti is lássátok egyáltalán, hogy néz ki, innen áttöltöm ide. Ez egy dupla falú rombik, egy dupla falú juháredény, mindegy. A lényeg az, hogy a két falak közül kiszippantották a levegőt egy csonkon keresztül, úgy mondjuk, hogy vákum van a két falak között, ez nagyon jó hőszigetel, még a termosznál is sokkal jobb a hőszigetel. Na ebbe lehet mutogatni nagyon hideg, vagy nagyon meleg dolgokat. Most nagyon hideget fogunk mutogatni. Így néz ki a nitrogén, gyerekek, amikor folyékony. Ugyanazt csinálja, mint a víz. Hány fokon? 100 fokon. Vagyis mit csinál? Forr. Ugye? Otthon most forraljuk fel a vizet. Hát fölrakod a tűzhelyre, berakod a vízforróba. Mindenképpen elkezded melegíteni, nagyon-nagyon elkezded melegíteni. Hát de gondoljuk meg, itt most ugye tél van, meg hideg van, meg kabátba ültök, de még így is több mint 200 fokkal melegebb van itt, mint a folyadék hőmérséklete. Ez pont olyan, hogyha alájutottunk volna, és hogy nem kell föltenni a tűzhelyre, hanem elég ide kihozni a szobában, a nitrogént kihozni abból a kannából, és már is teljesen forr. Lehet is látni, egy kicsit megcsendesedett a belső falát leütött az edénynek. Na de, azt is lehetett látni szinten. Vasszaga! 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 Tényleg, mondjad már, vasszaga, éjszaka. Van? Szagold meg! Van? Szagold meg! Na, de mondjátok, hogy van-e vagy nincs? Na ez az nincsen, gyerek, nincsen szaga. De a levegőnek sincs, ugye? Ez még gyakorlatilag egy kis túlzással folyékony levegő. Szóval szinte ez akar. Na jó, annyira izgulok, egy kicsit leengedem. Nem így fogjuk megmenteni a Lufit, de látom, hogy annyira elvonja a figyelmet, ez a rettegés, és térdul. Na, szinte szaktalanul tartottunk. Mi van még? Jó, íze van-e? Ki azért? Ki jönne megkóstolná? Ilyen sokan ki jönne? Kínáltad a nitrogénből, tényleg? Várjátok. Elárulok valamit. Még soha nem találkoztam olyan emberrel, aki volt volna nitrogén. Ezek után is kijönnél? Tényleg? Na jó, akkor azt is megmutatom, hogy miért nem találkoztam olyan emberrel, jó? És ha utána ki akarsz jönni, akkor egyetlen egy. Modellezni fogom az esetet. Ez megint kell egy lufi, hol van, itt van. És kell egy nagy piros tölcsér. Gyere. És azt fogom mondani. Te mi nem voltál? Mit akarod mondani? Semmit nem akarod mondani? De ne tegyétek fel a kezdeket, hogy semmit nem akarod mondani, mert nagyon sokáig tart, meg mindenki elmondani, semmit nem akarod mondani. Jó? Na, szóval! Modellezzük, hogy mi történne, ha valaki nitrogént inna. Mi a modell? A tudományban a modell nem az, hogy jön egy csinos csaj, aztán végig sétál. Nem. Ez a modell, nem is kis autómi dolgokat, nem, hanem helyettesítjük egy kicsit a valóságot, csak azt emeljük be a modellbe, csak azt használjuk föl a valóságból, ami számunkra fontos. Az, hogy én nagyon helyes ember vagyok, mert hogy két szívem van, egy szemüvegem, az teljesen lényegtelen. Ha innék belőle, azt számítana, hogy van egy szám, a tölcsének ez a része fogja helyettesíteni a számot. Aztán van egy torkunk előcsövünk, ugye? És mi van itt? A gyomunk, nagyon jól mondod. Tehát a Lufi, a gyomunk is ilyen zsákszerű rugalmas valami, a Lufi olyan fogja helyettesíteni. Tehát ezek vagyunk most mi. Ezek vagyunk most mi. Ígyunk nitrogén, gyerünk. Isszuk a nitrogén. Folyik be a pozakunkba. Ömlik.
ennyi elég lesz. Ez a gyom, ne felejtsük el, ő a pocakunk helyettesítője, jaj Istenem, mi történik? Ugye? Szóval! Ki akar kijönni, mit akart inni? Te még mindig kijönni állva, ennyire szokás, hogy adott fizetnél. Szóval valóban nem lehet különbözően nitrogént kiszakadni. Azt nem tudom, megfigyeltétek-e, hogy a lufi az persze felfogódott, de nem ilyen szép gömbölyű formát öltött, mint ahogy a lufik általában. Ráadásul, ugye, nem is fújott olyan nagy, mert mindig nem durran szét, a másik sokkal kisebb alatt, és más szét durran. Hát ilyen furcsa torzalakot öltött, és egészen kis méretben más szét durran. Hát vajon mi történt az lufival? Mindig ezt mondják meg, de a folyadékok fagynak meg, a folyékonyból, ha szilárd lesz, hűlés hatásával, akkor ugye megfagy. Na de, a lufi az nem folyékony, ellenben van neki egy állapota. Például erről az állapotra ez jellemző, hogy rugalmas, ugye? De a rugalmassága miatt tudjuk a lufit arra használni, amire szoktuk, de ez a rugalmasság sok mindentől függ, például a hőmérséklettől. A lufi rugalmassága valójában csak egy tóli hőmérséklettartományon belül igaz, ahol általában érdekélünk, meg lufikat használunk, ott igen. De hogyha jelentősen megváltoztatjuk a hőmérsékletet, akkor a lufi egészen furcsa dolgokra képes, például nem tárul egyenletesen, például csörög ott benn, de például a kiszerelem, főleg tudom. Na szóval, ilyenkor erre ütöttem! Ilyen sosem fordult elő velem. Pipitára lehet törni a lufit, ugye? Jó, mindjárt lehet. Anya is tudom. Na, szóval, pipitára lehet törni, mert megváltozik az állapota. Tehát ez a rugalmas állapot eltűnik, egy ilyen ridegebb, keményebb, kopogósabb, merevebb szerkezet létre. A lényeg az, hogy nem úgy viselkedik, hogy megszoktuk, tehát jó lesz vigyázni, mert nyilván nem csak a lufit változtatja meg így módon, hanem gyakorlatilag bármit, amivel találkozik, például az emberi nyom. Na jó, van, látom, már nagyon izgultok emiatt a lufi miatt, mert kis lyukat már itt megvágattam. Szóval, mentsük meg, ugye ez a feladat, mentsük meg valami tudományos, elegáns módon mentsük meg a lufit. Hány fokos a szárazék? Hadd kérdez, emlékeztek még? Mínusz 78, nagyon jó. Hány fokos a nitrogén? 196. Hát gyerekek, több mint 100 fokkal hidegebb a nitrogén, az az alkalmas arra, hogy mit gyártsunk a segítségével? Száraz jeget, így van, nagyon jól mondod. Tehát nitrogén fürdőbe állítom bele a lombikot füstul. Mi fújta fel ezt a lufit? Ne oda szúrni levegő. Jó, de milyen gáz, milyen gáz? Nem. Széndioxid gáz, így van, szárazékból keletkezett széndioxid gáz. De ez a gáz, ez mínusz 78 fokon száraz égé alakítható. Ez történik most, azért megy össze a lufi, mert egyre kevesebb benne a gáz, és lesz egy pillanat, amikor mi csinál? Azt mondja, hogy köszi, nekem ebben elég volt, és bebújik a lombikba, ugye? Tehát ki lehet bélelni egy lombikot lufival, ezt nem tudtátok megint csak mi. De megint mentek az utcán, megállítanak, hogy figyelj már, ki lehet bélelni lufival egy lombikot? Nem tudom. Most már tudod, ki lehet? Ez a jó válasz, ki lehet bélelni, csak kell hozzá egy-két dolog. Szárazék, nitrogén. Mi kényszerítette be oda a lufit? Széndioxid visszakényszerítette? A nitrogénnel elértük azt, hogy a gáz visszaalakulja jégbe. Gyakorlatilag anyag oda bent, a lombikban már csak jég formájában volt, csak az edény alján volt anyag. Vákuumot hoztunk létre egy anyaghiányos helyet, ahol kevés volt a nyomás. Nem volt, ami nyomjon kifelé, de mi volt az, ami befelé nagyon is nyomott, de már többször volt az első lufis kísérletekben. A levegő, ugye? Tehát a teremben lévő légnyomás az, ami bekényszerítette oda a lufit, és ehhez kellett azt elérni, hogy oda meg ne legyen nagyon sok minden, ami tudna kifelé nyomni. Tehát a lufi az úgy fúvódik föl, hogy oda benne nagyobb a nyomás.
de úgy bújik be a lombikba is, hogy megint csak nyomáskülönbség van, de most itt kívül van a nagyobb nyomás, akkor meg kénytelen lesz bebújni oda, ugye? Tehát így lehet megmenteni a lufit. Sokáig fog így maradni a lufi? Hát nem. Ugye most már nem érintkezik a nitrogénnel, elkezd megint melegedni, elkezd megint gáz keletkezni, és hamarosan ki fog onnan bújni, ezt külön nem várjuk meg azért eltartani ideig, de majd vetünk rá egy pillantást, mert éppen ott tart, hogy bújik kifelé. Pillantást én is vetek máshova, a órámon, hogy tartsam a forgatókönyvet. Hűha! Nem mondom, hogy sietni kell, de azért oda kell figyelni. Nem baj! Van még azért egy lufi kutatvány a tartsonyomba, ezt semmiképpen sajnálom ki, akármennyire is szorít az idő. Ehhez azonban legelőször is föl kell fújni. A hagyományosan módon a lufit és kötökágycsomót is. Mit zártam oda be? Levegőt. Na igen, közben kijött a lufi, ahogy azt jósoltuk. És adódik a lehetőség, ha van nitrogénünk, hogy locsoljuk le a felfújt lufi. Nitrogén ne. Na akkor! De mitől fél? Félelmek tükröződnek az arcukon meg. És hogy befogják a fülüket, azt se halljuk. Érdemes befogni a fülünket? Vannak ilyen extra gyárák. Na! Jogos a félelem, nem csak ilyen kérdés. Öntse? Na, valójában már csak azért sem érdemes befogni a füledet. Mert akkor nem hallod a lufinak ezt a kassörgő hangját. Ugye megint állapotmásodás, megint a rugalmassága az, ami oda lett. De most ebben nem megyünk annyira vele, ezt már megbeszéltük. A nagyon-nagyon jó kérdés, hogy mi lett a levegővel. Hol lett a csupa levegő volt oda bent? Hova lett a nap? Kiszököd? Kiszűköd. Én kiszűköd. Hova lett a levegő, gyerek? Na, akkor úgy teszem fel a kérdést. 3 lehetőség van. A levegő kiment a lufitól. A levegő bennmaradt a lufitól. A levegőnek egy része kiment a lufitól, egy része meg bennmaradt. Na akkor melyik? Ki mondja azt, hogy a levegő kiment a lufitól? Az első májos vagy az első. Ki mondja azt, hogy a levegő benn van a lufitól? Egy ember, 2 állam. Kik mondják azt, hogy egy része kiment, egy része meg bennmaradt. Na, többiek mit mondanak? Kezdem volna meg én. Hátultól mit mondtok, gyerekek? Csak vigyolok, nem mondom. Jó, na. Hát akkor döntsük el, hogy kell eldönteni. Fogd meg, ne félj tőle! Ne félj szét, ne, csak add tovább, neki. Sok kell megfogni. Jó, add vissza, hogy jöjjön elfele. Pofozgasd ide. Köszönöm. Szóval benne volt végig a levegő, ez az, nem megy sehol a levegő. Ha viszont benne volt a levegő, akkor mi történt vele? Valami mégis a kötően? Nagyon jól mondott, összement. Gyerek, a levegő az így viselkedik. Mondjuk, itt nagyon-nagyon lehűtöttük a levegőt, ezért nagyon-nagyon összement, de kint a természet is így viselkedik, csak hát nem ilyen látványos dolog. Bár azért van egy látható jele ennek, hogy összemegy a levegő vagy kitágul. Tehát amikor hűtjük, összemegy, ha melegítjük, kitágul, ugye? A térfogata csökken vagy nő, ezt így mondjuk. Mi a jele ennek? Tudjátok? Van egy természeti jelenség, egy pofon egyszerű jelenség, szinte nap mint nap megtapasztaljuk kisebb-nagyobb mértékben, és ezzel lehet megmagyarázni, ha a levegő hűl összemegy, ha melegszik, kitágul. Melyik ez? Ez a szél, gyerek. A szél az úgy jön létre, hogy a levegő, ha melegszik, tágul, ha hűl, akkor összemegy, és ilyenkor ugye légmozgások keletkeznek, több hely kell neki, vagy kevesebb hely kell neki. A lényeg az, hogy a szél az megmagyarázható, csak tudod ezt az összefüggést, ugye? És nagyon halkan jegyzem meg, hogy valójában nem csak a levegő viselkedné így, bármilyen légnek anyagot, bármilyen gáz beletöltnék a lufiba, ugyanezt történne, úgy mondjuk, hogy egy egyetemes gáz, hogy minden gáz így viselkedik. Ha hűl, akkor összemennek a gázok, ha melegszenek, kitágul. Na jól van! Kedves gyerek! Szomorú híreim vannak! Több is kísérletem már nincs. De
nitrogénnel még tudok játszadozni. Ugyanis nem csak lufikat hoztam a nitrogénnel való játszadozáshoz, hanem ilyen logikot már láttuk, az előbb lufit húztunk rá, de most ehhez tartozik egy gumidugó is. A gumidugó pont betapasztja a száját, a gumidugón meg átmegy egy üvegcső, és az belegyúlik a lombikba, majdnem lejön a lombik aljáig. Na ebben fogok én most nitrogént tölteni. Olyan kísérletben már láttunk, hogy ha gáz keletkezik, akkor meg tudjuk dolgoztatni azt a gázt, munkát tudunk vele végezni ezt így. Mondjuk melyik volt az a kísérlet, hogy munkát végeztünk a gázzal? Hát tulajdonképpen a lufikat fölfújjuk, akkor is munkát végzünk vele, de melyikre gondoltam? Amíg nem lufis volt, de munkát végeztünk a gázzal? Akkor pukkantottunk, ugye? Az a pukkantós is ez volt, ott is megmozdítottuk a dugót. Na! Hát, most használjuk valami egész másra a gázt. De megint csak az a helyzet, hogy ez a nitrogén nagyon gyorsan forr. Tehát rövid idő alatt sok gáz keletkezik. Megint csak az a helyzet, mint a pukkantósnál, hogy amíg nincs ott a dugó, addig ki tud jönni a gáz. De most nem csak dugó van, hanem cső is van. Ugye? Egyben másabb a helyzet, hogy cső is van. A kobolygásnál tudjuk, hogy micsoda, már ugye erről szó, megint csak ködöt hoztunk létre, egy nagy ködfelelőt. Oda megnőtt a nyomás, amikor belült van a dugót, ugye beszorult a gáz a dugó meg a folyadék közé. A dugót én nyomtam, azt nem bírta kinyomni, az üveg oldalát is nyomta, azt nem bírta szétdobáltani, szerencsére. De mit nyomott még? Tehát a folyadék felszínét is nyomta. A folyadéknak volt kivezető útja a csőn át, tehát tulajdonképpen kinyomtuk, kipréseltük onnan a folyadékot a nagy nyomású gázzal, széttermeteződött ködöt állítottunk elő, de van még víz ebben a kísérletben. Hol? Tulajdonképpen jégformájában. Vízjég. Húzd végig az ujjadat itt, ha mered. Ha nem mered, akkor is húzd végig az ujjadat. Erre arra. Nagyon jó. Ezt is ismerjük, ezt a jelenséget, amikor nagyon hideg téli napokon odafogy a víz, odafogy a pára, ezt délnek hívjuk, be van deresedve az üveg, azért ilyen szürke, mert csupa tév az oldal, ezért az ember már nem akarták. Jó? Hát akkor itt is adódik a lehetőség, ugye? Hogyha a cső jelentette a megoldást, akkor vonjuk ki a csövet a játékból, ugye? Minek nekünk az a fáj a cső? Lesz egy palack, lesz a nitrogén, meg lesz az újból. Itt rögtön két variáció adódik. Első variáció, alul van a palack, fölül van a dugó. Kicsit dugom össze, kicsit kell várni, kicsi pukkanás. Annyira picit tudtam, hogy eljött mellett. Hát, ez már valami nem stimmel ez a palacka. Nem tudom minden. Nem ennek kellett ma történnie. Szóval. De most még már elpárolgott a nitrogénet. Jó, na szóval. Bedugom ennyire, picit várunk, bum, ugye? Bedugom még jobban, picit még jobban megállom. Hírem vissza, az is tudományos dugó. Jöhet. Hozzávállott egy csillókát. Na de a legjobb nem ez. És mindenki húzódjon a legjobb, fejeket húzzátok, mert föl, hogy állnak. Ülnek azok is, gyakorlatilag tennünk be a... Mint egy megvalultam, hogy elkezdem a lövöldözni, de mindenki húzjon le. Egy picit még látom, és húzódjuk a sarokban. Meg is mindenkit meghúzod le. És közben figyeljétek, mi történik. Van még ebben itt? Szóval! A második variációk a dugót fogom és a palackot!
Nem is kell most inni belőle, nem. De van-e valaki? Aki kijön? Azt sem tudod még, hogy járjon, várjon, mondatot, hát nem tudod, hogy vár. Kijön? Vállalja, hogy én leöntöm őt nitrogénnel, lelocsolom őt. Gyere! Könnyű belátni, hogy magamat nem locsolhatom le, mert bármi történik velem, akkor eszembe nem lesz előadás. Ugye hát szegény ott várnak, és akkor közönségből sok van, ahogy el. Na, akkor kijössz? Gyere, fel! Viktor! Átmászik rajtam! Jól van? Szia, én még mindig Csaba vagyok. Kristó, szia Kristó. Na, Kristó, melyik kezedet, hogy mondjam, félted kevésbé, sajnálod, ezt sajnálod kevésbé? Föl tudod húzni a kabátot? Meg a kulcsit? Tehát én fölnyépítem a lájt. Na, Kristó, figyelj! Jobb kezes vagy egyébként? De milyen a jobbottos, hogy lehet nektek például több dolgozatot pillanat, hogy segíteni. Majd a bal, de jó, akkor gyere ide. Nyisz szét, vagy már nincsen újra? Ja, igen, nyisz szét! Ide fogom önteni a nitrogént, Kristó. Neked azt kéne elmondani, hogy mit érzel. Idegben, fáj. Ha még el tudom mondani. Na! Kristó! Skúz! Én is itt fogok, most sem először, nem tudom el. Jött egy először, locsoljuk be van. Na, figyelj Kristó! Izgultok őt? Jó, most már eszem lesz, nehogy is a Kristó legyél. Na, mondjál valamit Kristó, mi volt? Hideg, mennyire hideg? Nem nagyon, akkor még locsoló pályát. Na most? Nem lehet! Nagyon fontos kérdés. Nedves lett a kezed? Nem lett nedves. Óriás tapsot Kristófnak, köszönjük. Valójában, akár bele is lehet nyúlni a nitrogénbe, most így megcsegélni ide egy körös. Meg lehet öntögetni. Az elején, az első pillanatokban olyan hideg ez a folyadék, annyira helyesen szól, mint említettem, hogy az első pillanatokban nincs közvetlen érintkezés. Egy vékony gázréteg ékelik a bőrünk és a folyadék között, és amíg ott az a gázréteg, addig az védi a kezünket szigetel, csak hát tudni kell, hogy ez néhány másodpercben megszűnik ez a gázréteg ott, és akkor nagyon baj, akkor már nem érdemes benne tartani a kezed sokáig. Tehát a nitrogén az teljesen veszélyes anyag. De ha nem lenne ez a jelenség, hogy az első pillanatokban nincs közvetlen érintkezés, akkor nyilván nem is kísérleteznék vele senki nem vállalná, véletlenül ráfogítson a kezére, és akkor már súlyos fagyáson vége. Tehát tulajdonképpen ennek a jelenségnek köszönhető, hogy egyáltalán ide tudtam önteni nitrogént, meg így tudom nektek öntögetni jobban valaha, vagy például ki tudom önteni maradékot. Oda föl! Egy részlet fölöm. Na! Hát nagyon-nagyon-nagyon szorít a műsoridő, szóval meg is a műsoridő, de azért legyen valami finálé, ugye? És ha már finálé, akkor legyen egy kis ellensúly, egy kis ellenpont, itt már nagyon-nagyon hideg varázslatok voltak, egy nagyon pici forróság, egy nagyon pici tüzeskedés is legyen, és jön a tél, gyerekek. Most, hogy mondjam, tulajdonképpen a bátorság az kevés, nem kell nekem bátor ember. Nekem olyan ember kell ehhez a kísérlethez, aki, hát hogy mondjam így, hát így elszámolt az életével, nem tudom mindenről. Ilyen van köztünk? Kristó, de este Kristó. Na, mindenket, gyertek, gyertek, egy fű egynál, olyan. Leszívod a bőrön! Jól van! Csaba! Szia Attila! Attila és Brigitta! Melyikőtök kezdni? Fogalmazok is, hogy micsodát, de először kell. Lány, gyere Brigitta!
Brigitta. Beszélgessünk komoly dolgokról. Mit tudsz az alkoholról, Brigitta? Remélem! Keveset. Ugye az alkohol az ital, amit az emberek isznak, felnőttek isznak, aztán vidámak ezekről a szomorúak, mindegy. Alkoholos italokból sokkal mindenek. Például is jön, nagyon jó. Az egerigen sorban sok ilyen van. Na, ami itt van, ebbe a palacba, az nem alkoholos ital, Brigitta, hanem ez maga az alkohol. Így van. Ez tömény alkohol, etil alkohol, 90% de gyakorlatilag tiszta alkohol. Ezt még csak véletlenül se éljük meg, nem is akarjuk, mások fogjuk használni. Tudod, mi az a koktél? Hittem már koktél, Brigitta? Nagyon helyes, jó válasz, nagyon jó válasz. De vannak alkoholmentes koktélok is, de hát ez így is. Na, egy koktélt fogsz elkészíteni. Hogyan készülnek a koktélok? Az alkotóelemeket összerázzák. Mitől különleges? Ez a kupa! Ez alatt meg persze nem lehet viszulni. Ezt ki lehet szúrni messziről is, de jó felálljuk, kb. fél centis. Ki kell adagolni az alkoholt. Néma csendet kérek, mert ha picit is többet öntök, akkor aztán pániszerűen kell elhagyni majd a helyiséget. Járások! Most már minden, én már nem öltöm vissza. Jó, Brigitta. Következő a feladatot, koktélkészítés. Meg kell fogni a lyukat. És mint az ő! El kell kezdeni a azért nem befogni a lyukat, mert nyakig alkoholos lesz, aztán diába vagyázott, hogy hát előadáskor persze lányom előadás. Hol is jártál te? Na, azt látod. Szóval. Ezt kell csinálni kb. A fél órát. Fél perc, gyerünk, fél perc. Attila, gyerek, figyelj arra! Jól van. Brigittához még egy szó. De még nem lazsálunk, én nem a Brigitta. Szóval Brigitta most tényképpen vázolgatva az alkoholt, eléri, hogy az alkohol légnemű állapotba kerüljön. Elég jól párolog az alkohol, akkor is, hogy azt felgyorsítjuk. Tehát oda bent nem a folyadék lesz az érdekes, hanem a légnemű alkohol, és összekeverik a levegővel. Ezt a levegő alkohol-gőz kombót, ezt nem tudom, mit csinálom. Ezt a levegő alkohol-gőz kombót hozza létre, kombinációt hozza létre Brigitta. Na, Attila most már kerüljön a legény a páston. Jó ismerjük van. Megfogom, működésre meg is tudom. Első feladat, tartsd életbe a lángot, Brigitta, gyerünk. Nem lazsálunk. Mi csinál ide ahhoz közel? Mi csinál ide, akar tartani? Na, köszönöm szépen, szakrás. Ne ugyan el, fogd az asztalt, Brigitta. Húzzuk ide. Na, gyere ide megint. Attól föl ne nyújtságjuk valamit. Na, ezt leteszem. Oda kell érinteni, a legvégét fogni a fogónak. Itt kell maradnunk, és a lángot nem elnyom oda közelebb, a lángot... Mi jászik? Tehát azt volt a feladat, hogy van még gyufa! Szóval a lángot kell oda tartanod a lyukhoz. Sőt, egészen én is oda a lyukhoz a lángot, jó? Ahol lyukas a kupa, értem. Na, jó, de ennek közben nyújtsd ki a kezed, én is oda. A lángot a lyukhoz. Nagy kapszol az ártatnak, köszönjük szépen! Valójában ez megint csak egy rakéta modell volt, sőt ez még hitelesebb volt, mert ugye a rakéta az ilyen meleg, forró üzemanyaggal dolgozik, egy nitrogénes rakétának csináltunk, de ez most itt egy ilyen igazi tüzes rakéta. Berobbant az alkohol és hát nagyon gyorsan elégve távozott a lyukon. Az a baj ez a rakétás viselő, hogy igazából csak a mozgást látjuk, azt látjuk, hogy le tudom lassítani a robbanást! Ehhez azonban, hogy ne lassítsam a robbanást, egy újabb bátor jelentkezőre van szükségem. Mi lesz az? Ami életre.
Csericsa vagyok. Benjamin, gyere ide mellém. Benjamin, milyen alacsony vagy. Na minden most már. Majd lehet jönni a lépcső. Na, szóval minden ugyanaz, mint az előbb, csak minden nagyon. Nem. Egyébként már Benjamin. Azóta alkohol, továbbra is. Üveg, lyuk. Kicsit tovább kell rázni, meg jobban! Ezzel én csinálok. Benjamin, hogy gyújtsák egy gyufát ott a fogó alatt. Nyújtottál egy gyufát életedben? Néha, ugye? Jaj! Nagyon felvesztő dolog ez a kísérletek. Benjamin, nagyon jó. Tedd le azt ott. Igen. Ezt valódi tartod el az. Jó van. Gyújtsák egy másikat. Úgy az olyan, hogy gyerek, gyufát. Jó! Na, segítsek! Ez az. Tetszünk a fogóba. Jó. Következő feladat, szólj meg. Nem egyszerűen ide kell tartani, egy kicsit be is kell lógatni a lángot, mert te alacsony vagy, ezért égnék a lángot. Na, állj fel a lépcsőre. Menj a lépcsőre. Elvalszik! Tartsd fel! Hagyd életbe! El fog aludni. Jó, mindegy, gyűjtjük egy másikat. De másfél tonna jó, de hát akkor legalább elpróbáljuk, ha már legyen, aztán fog meg a fogót. És bele kell lógatni, nem ide tartod, egy kicsit belelógatni. Neki kicsavarnak ezzel. Mit csinálsz? Így, ez az, na így. Ezen. Oké? Na. Ezt kell csinálni. Semmiképpen sem hajó fölé, vagy ilyesmi. Úgy hívják? Jó. Fog meg. De kicsit sok a fény, tartsd életben, még ne csináld, várjál. Kabáton lesz a háttérnek. Jó, valami társító. Na, gyerünk most. Nyomd bele. Mi? Lejjebb. Mi? Lehet látni, hogy ég benne az alkohol? Igen. Valamennyire, igen, kicsit sok a fény, ezen számoltunk. Óriás tapsot Benjaminnak, köszönjük szépen! Nagyon érdekes! Sajnos elment ez az egy órás, vagy kicsit több is. Én nagyon élveztem az előadást, nagyon jó volt, is szeretek. Köszönöm szépen a figyelmet. Talán találkozunk még vagy itt, vagy Budapesten a Zsidák Palotájában. Köszönöm szépen. Egy pillanat, türelmesség, lehetőtöket pillanatni. Lehetőtök még egy munkahelyeket egy percig, jó? Én a tanárok és a diákok nevében szeretném megköszönni mind Kis Csabának, a nagyon érdekes bemutatók, mint Balogh Liviának, a KMKS járási szervezetének, az elnökének, hogy lehetőséget kaphattunk arra, hogy egy ilyen kicsi iskolába eljusson egy ilyen fontos intézmény, mint a Csodák Palotája, úgyhogy nagyon szívesen várjuk vissza legközelebb is a többi kísérlettel. Úgyhogy még egy nagy tapsot akkor